egészségre ártalmatlan. Légy, rám ne nézz? Miért néztem rád? Nem tudom, rád kell nézni. Nem tudom, miért néztem rád. Sziasztok, Kriszti vagyok, ez a Lilulent csatornája. Ma egy arcmaszkot fogunk készíteni, de slime-ból és szivárványszínűt. Ehhez a csoda arcmaszkhoz nem kell túl sok minden, utifűmaghéj, ételszínezék, abból te magad össze tudod válogatni, hogy miket szeretnél használni, suliragasztó és aloe vera, hogy mégiscsak az arcodra fogod kenni, továbbá 4 tálka és egy kanál, amivel mindent összekeversz. Kezdjük akkor el, itt van a ragasztó, rá van írva nagybetűkkel, első mondat, egészségre ártalmatlan, ti is mindenképpen ilyet vegyetek, ne felejtsétek el, ezt az arcotokra fogjátok kenni. Lényeg az, hogy mindegyik tálkába ugyanannyit öntsetek. Most jönnek a színek. Következő lépés is egyszerű lesz. Mindegyik tálkába belerakunk egy evőkanál utifűmaghéjat, és most jön bele az aloe vera, abból is, hatosabban ennél, mindenből egy. Jó. És akkor most összekeverem. Mindegyiket összekevertem, nekem valamira tetszenek, főleg ez a málna piros, jó az állaga, tényleg érzem, hogy ez szuper lesz. Most mindegyiket egyenként, vagy ha nagyobb a mikród, akkor befér, be kell tenni 1 percre, melegíteni, és kész. Mikrózás után picit várni kellett, hogy kihűljön, ne égessük le az arcunkat, slime állagot kellett, hogy kapjunk, sikerült is, úgyhogy most már nincsen más hátra, mint hogy felkenem őket. Elkészült a csodaszép slime-os, szivárványos arcmaszkom. Most egy 10 percig hagyom pihenni, ez alatt az aloe vera és az utifűmaghéj jól bemegy a bőrömbe. Posztolok elő egy képet az Instára, feliratkozom a Lilulentre, tegyél te is így, ha még több ilyen csodát szeretnél látni. Eltelt a 10 perc pihenési idő, most megpróbálom leszedni, ami egyébként nem lesz túl nehéz, mert már magától ilyen darabok elkezdtek lehullani, úgyhogy azért a maszkról lehetett tudni, hogy nem így egybe lehúzható lesz. És még egy plusz pont, hogy a szemöldökömből kijött. A pirosat azt nehezebb leszedni, valamiért az... Hát ez nem az, amiket a reklámokban lehet látni, hogy szépen becsukom a szemem, lehúzom a maszkot, aztán ott van a babakopsi puhaságú bőröm. A piros meg a kék az látszik sajnos. Szó szerint fokkal körömmel harcolok most már itt a slime-mal, mert az az igazság, hogy a nagy részét azt le tudtam szedni, maradt egy réteg rajta, amit ha így tépek, se lesz sokkal jobb, úgyhogy azt szerintem sminklemosó rongyal fogom majd leszedni. Szóval eddig minden szép és jó volt, jól néztem ki, konkrétan fodrászhoz mehetek, új szemöldököt vásárolhatok. Sikerült az utolsó tapolyzsögöt is leszedni az arcomról, itt a hajamban maradt egy pici, de az csak egy hajmosás lesz. Langyos vízzel és sminklemosó rongyal tényleg egy pillanat alatt le fog jönni. A véleményem az az, hogy jó poén volt kikeverni, egyáltalán nem bonyolult, tök jó volt felrakni az arcomra, jókat röhögtem közben, képeket csináltam magamról, mindenkinek körbe küldözgettem, család büszke rám, viszont minden napokban nem biztos, hogy használnám, de ártani nem ártasz vele. Ajándék, szülinapra, lánybúcsúra szerintem tök jó poén. Ha még több ilyet szeretnél látni, iratkozz fel a csatornánkra, és szia!